Ezért tehát, mivel ilyen szolgálatban állunk, mint hogy irgalmat nyertünk, nem csüggedünk el. Bizony, bizony, mondom néktek, ha a búzaszem nem esik a földbe és nem hal meg, egymaga marad, de ha meghal, sokszoros termést hoz. Ha pedig nem elég világos a mi evangéliumunk, csak azok számára nem világos, akik elvesznek. De még nagyobb kegyelmet is ad, ezért mondja. Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosoknak pedig kegyelmét adja. Ezeknek a gondolkodását e világ Istene megvakította, mert hitetlenek, és így nem látják meg a Krisztus dicsőségéről szóló evangélium világosságát, aki az Isten képmása. Boldogok a lelki szegények, Mert övék a mennyek országa. boldogok a szelídek, Mert ők öröklik a földet. Mert nem önmagunkat hirdetjük, hanem Krisztus Jézust, az Urat. Önmagunkat pedig, mint szolgáitokat Jézusért. Elfelejtettek, mintha meghaltam volna. Olyan lettem, mint egy kallódó tárgy. Isten ugyanis, aki ezt mondta, sötétségből világosság ragyogjon fel, ő gyújtott világosságot szívünkben, hogy felragyogjon előttünk Isten dicsőségének ismerete Krisztus arcán. ezt mondja a magasztos, a felséges, aki örök hajlékban lakik, szent az ő neve. Magasságban és szentségben lakom, de a megtörtel és alázatos lelkűvel is. Felüdítem az alázatosak lelkét, felüdítem a megtörtek szívét. Ez a kincsünk pedig cserépedényekben van, hogy ezt a rendkívüli erőt Istennek tulajdonítsuk, és nem magunknak. Ezt az igét mondja az Úr Jeremiásnak. Menj el a fazekas házába, mert ott akarom közölni veled igémet. Elmentem tehát a fazekas házában, aki éppen dolgozott a korongon. De rosszul sikerült az edény, amelyet a fazekas agyagból készített a kezével. Ekkor egy másik edényt készített belőle a fazekas, ahogyan azt jónak láttam. Mindenütt szorongatnak minket, de nem szorítanak be. Kétségeskedünk, de nem esünk kétségbe. Közel van az Úr a megtört szívűekhez, és a sebzett lelkűeket megsegíti. Üldözöttek vagyunk, de nem elhagyottak. Letipornak, de el nem veszünk. Meggyógyítja a megtört szívűeket, és beködöszi sebeiket. Jézus halálát mindenkor testünkben hordozzuk, hogy Jézus élete is láthatóvá legyen testünkben. Isten előtt a töredelmes lélek a kedves áldozat. A töredelmes és megtört szívet nem veted meg, Istenem. Ezért tehát nem csüggedünk. Sőt, ha külső emberünk megromlik is, a belső emberünk mégis megújul napról napra. Boldogok, akik sírnak. Mert ők megvigasztaltatnak. Boldogok, akik éheznek és szomjaznak az igazságra. Mert ők megelégítetnek. Mert a mi pillanatnyi könnyű szenvedésünk minden mértéket meghaladó nagy, örök dicsőséget szerez nekünk. Boldogok a tiszta szívűek. Mert ők meglátják az Istent. Mivel nem a láthatókra nézünk, hanem a láthatatlanokra, mert a láthatók ideigvalók, a láthatatlanok pedig örökkévalók, Ne önmagunkban bizakodjunk. hanem az Istenben. Aki feltámasztja a halottakat. Aki ekkora halálos veszedelemből megszabadított minket. És meg is fog szabadítani. Benne reménykedjünk. Hogy ezután is megszabadít. So today we'll continue in the book of Judges, Tehát ma folytatjuk az ige tanulmányozást a Bírák könyvében. and we're in the life of Gideon. Gedeon életét tanulmányozzuk. Yeah. And last week, well, the story of Gideon is kind of interesting because it has so much information about how God dealt with Gideon himself. Gedeon története nagyon érdekes, mert nagyon sokat megtudhatunk arról, hogy Isten hogyan munkálkodott az ő életében. You know, there are many prophets that we don't know anything about. We just know what they said. Sok profétáról nem tudunk túl sok háttérinformációt, csak azt írja le az ige, hogy mit mondtak. And then there are some prophets, like Jonah, Például Jónás, ugye, van példa. where the main story is not the message, but it's what God did to the messenger. It's what God did to Jonah. Tehát az ő életében pedig pont nem az üzenet a hangsúlyos, hanem azt írja le a Jónás könyve, hogy az üzenet hordozójával hogyan bánt Isten, és mit tett az életében. And there are a lot of judges that we don't know a whole lot about. És bírák is vannak ebben a könyvben, sokan, akikről nem tudunk túl sokat. We just know what they did, Tudjuk azt, hogy mit tettek, but we know a whole lot about Gideon. viszont Gedeonról egész sok mindent megtudunk. How God spoke to him in so many different ways. Hogy hogyan szólt hozzá Isten olyan sokféle módon. Chapter 6 was all about the calling of Gideon. Ugye a 6. részben láthattuk, hogy Isten hogyan hívja előtt. The angel of the Lord shows up and says,
mighty man of valor, hogy Gideon. itt van az Úr angyala, megjelenik az ő életében, és azt mondja, az Úr veled van, erős vitéz. And Gideon says, who, me? És akkor erre Gedeon kb. Azt válaszolja, hogy micsoda, én? And he starts complaining to the angel of the Lord. If God was with us, why are we hiding in caves? Elkezd az Úr angyalának panaszkodni, hogy hát ha Isten velünk van, akkor miért kell nekünk bújdokolnunk barlangokban? And the angel of the Lord says, save your people from the Midianites. És azt mondja neki az Úr angyala, hogy te fogod megmenteni a népedet a midjániaktól. I will be with you. És én veled leszek. And then we see the consecration of the call of Gideon. És akkor látjuk a Gedeon elhívásának a megszentelődését. That really, it looks like there's going to be one battle between the Israelites and Midian. Hogy úgy néz ki, hogy egy küzdelem, vagy egy csata lesz Midján és Izrael között. But in reality, there's two battles. De igazából kettő csata zajlik. And the first battle is closer to home. Az egyik, amely közelebb van a lakóhelyükhöz. And Gideon is instructed to tear down the false idols that are in his family's house. Gedeonnak azt mondja az Úr, hogy rombolja le ezeket a hamis oltárokat, amik ott vannak a házában. He completely consecrates himself to the call of God. Teljesen megszenteli magát Isten elhívására. And we spoke how important that is for us too. És erről is beszéltünk, hogy mennyire fontos ez a mi életünkben is. If God calls you to something, He's going to call you first to a battle that's inside you. Hogyha Isten elhív téged valamire, akkor elsődlegesen egy olyan csatára hív el, ami benned zajlik. To tear down the false conceptions, all the false idols. Először le kell neked is rombolnod ezeket a hamis elképzeléseket, a hamis bálványokat az életedben. That you have no other source of power save God Himself. Hogy ne legyen más forrásod arra, hogy erőt és hatalmat kapjál, csak is Isten. He calls His servants to fight a battle of holiness in their own lives. Arra hív el minket, az ő szolgáit, hogy a szentségért harcoljunk az életünkben. And then we see at the end of chapter 6 a confirmation of Gideon's És call. aztán látjuk a 6. résznek a végén, hogy Isten hogyan erősítette meg Gedeon elhívását. And this is where Gideon puts out his famous fleeces. Amikor van ez az elég ismert történet, hogy kiteszi ezt a gyapjút az Úr elé. Okay, God, if you're really leading me, Oké, Uram, akkor tényleg, hogyha tényleg te vezetsz, I'm going to put this fleece out on the ground. akkor ide teszem ezt a gyapjút a földre. Do a miracle. Tegyél egy csodát. I want it to be wet, Szeretném, ha ez a gyapjú vizes lenne, but the ground dry. de körülötte a föld száraz. And I can just imagine God kind of just with a big kind of, okay, Gideon. Elképzelem Istent, hogy így sóhajt egyet, hogy jól van, Gedeon, rendben. I really don't think I need to do this, but I'll do it just for Nem you. gondolom, hogy erre szükség van, de rendben, érted, megteszem. And Gideon wakes up and it's wet. És Gedeon fölébred, és ugye így van, hogy a gyapjú harmatos, és a föld pedig nem. But he's still full of fear. De még mindig fél. Okay, God, don't be angry, but can I ask you to do the opposite És next akkor morning? azt mondja, ne haragudj meg rám, hogy még egyszer szólok, de hogy most kérlek tedd meg az ellentétét ennek. Wet ground, dry fleece. Hogy legyen a talaj harmatos, és a gyapjú pedig száraz. And God confirmed the call. És Isten így is megerősítette az ő So now elhívását. it's time for the battle. Akkor most már itt van a Chapter 7. 7. rész, itt van a csata ideje. Please read verses 1 to 8. 1-től 8-as versig olvassuk. Korán reggel fölkerekedett Jerubál, azaz Gedeon egész hadi népével, és tábort ütött a Haród forrásnál. Midján tábora tőle északra volt, a Móre halomnál a völgyben. Akkor az Úr ezt mondta Gedeonnak, túl sok ez a nép, amely veled van. Nem adhatom a kezükbe Midjánt. Különben még így fog cselekedni Izrael velem szemben. A saját kezem szabadított meg engem. Most azért hirdest ki a nép előtt. Aki fél és retteg, az térjen vissza. Távozzék Gileád hegyvidékéről. Erre visszatért a hadinépből 22 000 ember, és csak 10 000 maradt ott. Majd ezt mondta Gedeonnak az Úr. Még ez a nép is sok. Vezesd le őket a vízhez, hadd tegyen próbára őket ott. Amelyikről azt mondom neked, hogy menjen veled, az menjen veled. De akiről azt mondom neked, hogy ne menjen veled, az ne menjen.
Akkor Gedeon levezette a népet a vízhez. Az Úr pedig ezt mondta neki: mindazokat, akik nyelvükkel nyaldossák a vizet, ahogyan a kutya nyaldossa, állíts külön, meg azokat is, akik letérdelve isznak. És azok, akik nyaldosták a vizet, 300-an voltak. A nép többi része letérdelve, kezét szájához emelve itta a vizet. Az Úr ezt mondta Gedeonnak: ezzel a 300 emberrel, akik nyaldosták a vizet, szabadítalak meg benneteket, és adom a kezedbe Midjánt. A nép többi része pedig menjen haza. Akkor ez a nép magához vette az élelmet és Amazoknak a kürtjeit. A többi Izraelből való férfit pedig elküldte, mindenkit a maga sátrába, és csak a 300 férfit tartotta magánál. Midján tábora alattuk volt a síkságon. So the first thing that we're going to learn here is that God glorifies himself in our weakness. Az első dolog, amit megtanulunk ebből a részből, az az, hogy Isten a mi gyengeségünk által dicsőül meg. I don't like that. Nem nagyon tetszik ez nekem. I'm going to guess you don't like it either. Szerintem sokszor talán neked se tetszik. But it's true. De így van. Gideon has mustered up the largest army he can. Gedeon összeszedte a legnagyobb hadsereget, amire képes volt. 32,000 32 000 embert gyűjtött össze. A little less than half of Tatabánya, right? Ez egy kicsit kevesebb, mint Tatabánya lakosainak a fele. And it sounds pretty impressive. Ez egy elég nagy hadseregnek tűnik. But against the Midianites it was still not enough. De a midjániak ellen még mindig nem volt elégséges. They were still undermanned, you know. Rajtuk, tehát a midjániakhoz képest még mindig kisebbségben voltak. And then God says, és akkor Isten azt mondja, there's too many. Túl sokan vagytok. Wait. There's not enough. Várjunk csak, akkor most nem arról van szó, hogy nem vagyunk elegen? God says, no, there's too many. Nem, Isten szerint nem voltak, vagyis hát, hogy túl sokan voltak. Now, I personally find this section a little ironic. Nekem ez kicsit ironikus ez a rész. In fact, I find in it God's humor. Kicsit Isten humorérzékét látom benne. Because he's going to test Gideon twice. Mert kétszer is próbára teszi Gedeont. Remember, Gideon tested God twice. Emlékeztek, hogy Gedeon is kétszer tette próbára Isten. It's like God saying, okay, Gideon, I did all the miracles for you that you requested. Ez olyan, mintha Isten azt mondaná neki, hogy oké, Gedeon, megtettem neked az összes csodát, amit kértél tőlem. You asked for the fleece to be wet, it was wet. Amikor azt kérted, hogy a gyapjú legyen nedves, az volt. You asked for it to be dry, it was dry. Amikor szárazat kértél, akkor száraz volt. I have a few requests for you. De most nekem van néhány kérésem számodra. To test you. Hogy egy kicsit téged tegyelek próbára. And we have to understand that tests and temptations are different. Meg kell értenünk azt, hogy a próbák és a kísértések azok mást jelentenek. Teachers don't test their students for failure. A tanárok nem azért tesztelik le a diákjaikat, hogy megbuktassák őket. Right? Temptation is about failure. Az, hogyha a kísértés ér, akkor az a bukásról szól. Okay, God doesn't tempt us. Isten nem kísért minket. Satan is the one who tempts us. Sátán az, aki kísért minket. Because he has a goal. Mert neki van célja ezzel. That we fail. Hogy elbukjunk. God doesn't tempt us. Isten nem kísért minket. But like a teacher, he tests us. Hanem ugyanúgy, mint egy tanár, így hát próbára tesz, vagy így megnézi a tudásunkat. For teachers, tests are ways to measure the development of a student. Tanárok számára is ugye a dolgozatok, vagy a számonkérés az arról szól, hogy meglássák, hogy hogyan fejlődnek a diákok. And for that reason, a teacher puts together a test that the student should be able to pass. Ezért a tanár úgy állítja össze a számonkérést, hogy egy diák azon a vizsgán, vagy azon a dolgozaton jól teljesítsen. Tehát, hogy át kell mennie, ha megtanulta az anyagot. And I believe God is the same way. És azt gondolom, hogy Isten hasonlóképpen működik velünk szemben. He tests us with tests that we should pass. Olyan próbák elé állít minket, amin nekünk át kéne mennünk. Because he wants us to succeed. Mert azt szeretné, hogyha sikeresek lennénk ebben. He says the army is too big. Azt mondja itt, ugye, hogy túl nagy a hadsereg. Why is it too big? Miért túl nagy? He says if you win,
you will boast. Azért, mert azt mondja a népnek, hogyha nyertek, akkor ezt dicsekvésre fogjátok Now, felhasználni. We see that God is able to win with a large army, like he did with Deborah and Barak. Látjuk azt az igében, hogy Isten egy hatalmas hadsereggel is tud természetesen győzelmet aratni, ahogy Debóra és Bárák történetéből ez kiderült. And he's able to win a victory with one person. És akár egy embert is tud arra használni, hogy vele Like győzedelmeskedjen. Shamgar. Mint He's Shamgar, one of the guys we looked at. Or Samson. vagy Samson. You know, Samson was just one guy and he would fight against the Philistines and win. Ugye Samson is csak egyedül harcolt a filiszteusok ellen, és nyert. The number of people doesn't make a difference to God, Isten számára mindegy, hogy hányan harcolnak, but he wants to make it very clear that the victory comes from him. de az számára nagyon fontos, hogy tisztán lássa mindenki, hogy a győzelmet ő adja. Because boasting Mert a dicsekvés is against the Lord. az az Úr ellen való. When we say, I did it, Amikor így magunkat veregetjük vállon, hogy igen, ezt I én was csináltam. strong, Jaj, de erős voltam. I was wise, Okos voltam. I was clever, Bölcs voltam. I did it. Én csináltam ezt. It's boasting that's against God. Ha így dicsekszünk, akkor ez nem az Úr szerint való. And he says, you'll boast that my own hand has saved me. És azt mondja, hogy ugye, ha nagy hadsereggel nyertek, akkor majd ti is dicsekedni fogtok, hogy a saját kezetek győzedelmeskedett. And how many people in the world think the same way? How many people in the church think the same way today? És nagyon sokan a világban, sőt még az egyházban is így gondolkodnak. My own goodness will save me. Ha arra gondolnak, hogy az én jóságom fog üdvözíteni. I've kept the commandments. Megtartottam a parancsolatokat. I've given to the poor. Adtam a szegényeknek. I've done all the right things. Jó dolgokat If cselekedtem. anybody is worthy of salvation, it's me. Ha valaki megérdemli az üdvösséget, az én vagyok. And yet Jesus said, on the last day there'll be some people who said, Jesus, we did miracles in your name. És Jézus azt mondja, hogy lesznek az utolsó napon olyanok, akik azt mondják, hogy Jézus, hát nem a te nevedben tettük ezeket a csodákat? We did miracles in your name. Mi csináltuk ezeket a csodákat a te nevedben. Jesus will say, we didn't know each other. És Jézus nekik azt fogja mondani, hogy mi nem ismerjük egymást. How good is good enough? Mennyire jónak kell lenni ahhoz, hogy elég jó legyél. Do you just have to be better than your neighbor? Jobbnak kell lenned, mint a fele barátod? How good is good enough? Mennyire kell jónak lenni, hogy elég jó legyél? But the door of salvation is Jesus. De az üdvösség ajtaja az Jézus. And it is an open door. És ez egy nyitott ajtó. It's open. Nyitva van. There's no lock on it. Nincs rajta lakat. Anybody can go through it. Bárki keresztül mehet ezen az ajtón. Doesn't matter your nationality. Nem számít, hogy milyen nemzetiségű Doesn't matter vagy, your wealth. milyen anyagi helyzetű. Doesn't matter your records of wrongs or records of good Nem deeds. számít, hogy hány jó és hány rossz cselekedetet követtél el eddig. Anybody can go through the door. Bárki bemehet ezen az ajtón. But be careful. De legyél Be óvatos, careful you don't hit your head on it. hogy ne verd be a fejedet. Because the door is quite low. Mert ez az ajtó, ez elég alacsony. It's open. Nyitva van. Anybody can go through it. Bárki átmehet ezen. But it requires humility. De annyira alacsonyan van, hogy le kell hajolnod hozzá, és alázatosnak kell lenned, hogy ezen át tudjál menni. It requires humility, repentance, and confession. Az kell hozzá, hogy átmenjél, hogy megbánd a bűneidet, megtérj, és alázatban élj. Jesus said, I didn't come for a good person doesn't need a well person doesn't need a doctor. Jézus ugye ezt a hasonlatot használta, hogy aki egészséges, annak nincsen szüksége orvosra. But it's the sick person. It's the person who knows he's sick. Hanem a betegnek, annak az embernek, aki tudja, hogy beteg. And until we recognize our own need for grace, for salvation, És amíg nem jövünk rá arra, hogy szükségünk van a kegyelemre és az üdvösségre, we can't receive the gift. addig nem is tudjuk elfogadni ezt az ajándékot. And Gideon's army needed to know that the salvation is going to be a gift from God. És Gedeon hadseregének is tudnia kellett,
hogy hogy megmenekülnek, ez az Úr ajándéka lesz. So God says, those who are afraid can go home. Úgyhogy Isten azt mondja ugye első körben, hogy aki fél, az menjen haza. So more than 2/3 go home. Több mint 2/3 az eredeti hadseregnek hazamegy. 10,000 remain. 10,000 ott marad. The odds now are even worse. Most már az esély egyre inkább csökken. I'm convinced that the 10,000 that remained were probably, they probably didn't hear the command. Lehet, hogy az a 10,000, aki ott maradt, nem is hallotta a parancsot. They didn't understand it. Nem is értették. Because who wouldn't be afraid? Mert ki nem félne ilyen helyzetben. They probably were like, hard of hearing, old Lehet, guys. hogy ők idős emberek voltak, nem is hallották, hogy mi volt a kérdés. Or maybe they were domo. Maybe they needed an adjustment. Lehet, hogy egy kicsit úgy, hát nem volt ki mind a 4 kerekük, mondjuk rá. But only 10,000 remained. Minden esetre azt tudjuk, hogy 10,000 ott maradt. Now, some people have suggested that God wants his small army to be like the special forces, like the best of the best. És néhányan úgy magyarázzák ezt a szakaszt, hogy Isten azért csökkentette le a hadsereget, mert szeretné, hogyha azok a legjobbak, mint egy ilyen különleges hadosztály maradnának meg. He only needs the bravest of the brave. Csak a legbátrabbak közül is a legbátrabbakra van szüksége. I mean, I do believe bravery, courage is so important in the Christian life. És hiszem, hogy igen, ahhoz, hogy jól éljük a keresztény életet, tényleg bátorság kell. But I'm not sure that God needs, I mean, he's already said that army's too big, right? De nem hiszem, hogy Istennek erre lenne szüksége, hiszen már mondta, hogy túl nagy a hadsereg. I don't think he's looking for the best people. Nem hiszem, hogy a legjobbakat keresi. I think he's just looking for a smaller army. Szerintem egyszerűen csak csökkenteni akarta a létszámot. And sending those who are fearful home is like a mercy. És azokat, akik félnek, ugye hazaküldte, és azt gondolom, hogy ez irgalom volt részéről. I misspoke. He actually didn't send them home. Oké, igazából nem küldte őket haza, He sent them back to their tents. hanem a sátraikba küldte vissza őket. We're going to see at the end of the chapter that they do get involved in the fight. És a fejezet végén látjuk, hogy ők is részt fognak majd venni ebben a csatában. But they're just not going to take part in the attack. De magában a támadásban nem vettek részt. So they go back to their tents. Tehát visszamennek a sátraikba. And out of God's mercy, he lets them go back to their tents, those who are afraid. És azért, mert ők féltek, Isten irgalmából visszamehettek a sátrakba. Just like Gideon asked God for two things, És ugyanúgy, hogy Gedeon 2 dolgot kért Istentől, so God is going to ask Gideon 2 things. He says there's still too many. Viszont Isten 2 kér tőle, és még mindig azt mondja, hogy túl sokan vannak. And so everybody's commanded to come and drink. Úgyhogy mindenki menjen le a folyóhoz és igyon. We all know the story if you've grown up in church from like kids, Hogyha gyerekként már gyülekezetbe jártál, akkor biztos, hogy sokszor hallottad ezt a történetet. And I've seen lots of pictures of soldiers drinking or Sok ilyen illusztrált Bibliában láttam ezeket a képeket, ahogy a katonák isznak a folyóból vagy patakból. It's actually harder to figure out what actually happened if you look at it. Nehéz pontosan elképzelni, hogy mi történt. Because what does it mean to drink like a dog? Mit értenek az alatt vajon, hogy így nyaldossák a vizet, ahogy a kutya? Like at first it thinks, well, it's you put your face in the water. Úgy ugye, hogy egy kutya iszik, hogy úgy oda berakja az arcát a vízbe. But when it repeats the command, it says those that use their hand. De aztán ugye utána vannak olyanok, akik a kezükkel segítenek így úgymond lefetyelni. And lots of people have written articles about what it could mean. Sokan cikkeket írtak erről, hogy ez mit is jelent. But there tends to be two ideas. De 2 elgondolás létezik. One again is that God is looking for special forces. Az első az, hogy Isten ilyen különleges hadosztályt He's looking for those who drink water fast. Összeállítani olyanokból, akik gyorsan isszák a vizet. And with great alertness. És nagyon figyelnek közben. Okay? And there's only 300 of those. És csak 300 ilyen figyelmesen ivó ember volt. But again, I'm thinking doesn't that go against what God says? De én azon gondolkozom, hogy ez nem pont ellentétes azzal, amit Isten mond. I don't want you to boast. Hogy ne dicsekedjetek. So the other idea a másik elgondolás is that somehow these 300 that remained are probably the fattest. hogy lehet, hogy ez a 300, aki megmaradt, ez a legnagyobb They can't bend over, like they have to just lay down on the ground to drink. Így fekve isznak, mert súlyosak. Like maybe they're the least alkalmas, they're the least. Lehet, hogy ők a legalkalmatlanabbak a feladatra.
you know, physiologically, élettanilag nem alkalmasak arra, hogy harcoljanak. But there's a sense in which it doesn't really matter. De igazából nem is fontos ez. What matters is that God only wants 300. Az a lényeg, hogy Isten 300-at akart kiválasztani. He wants the odds to be outrageous. Azt szeretné, hogyha az esély az nevetségesen csekély lenne az izraeliták részéről. He wants to demonstrate his power. Szeretné megmutatni a hatalmát. And so he only needs 300. Tehát ehhez csak 300 emberre van szüksége. Whether these are like special forces or just the deaf fat guys, I don't know. Lehet, hogy arról van szó, hogy ők a különleges, legjobb, szuperebb hadosztály, lehet, hogy épp ők azok, akik nem is hallották a parancsot, mert süketek, meg túlsúlyosak, nem tudjuk. We're reminded of what Paul writes in 2 Corinthians 12. Go ahead and look that up. Arra emlékeztet minket ez, amit Pál ír a 2. Korintus 12-ben. Because regardless how you see it, this is a great weakness. Mert nem érdekes, hogy látod a részleteket itt a katonáknál, de minden esetre látjuk azt, hogy ez egy nagy gyengeség. This is not an army. Ez nem igazán egy hadsereg. It's just like 300 people. Ez 300 ember. It's not an army. Nem nevezhetjük You hadseregnek. don't go into battle with 300 people. Nem mész el csatározni 300 emberrel. A great weakness. Ez már egy nagy gyengeség. And Paul in 2 Corinthians 12 says, "But 3 times I pleaded with the Lord that it should leave me, the thorn in his flesh." Emiatt 3-szor kértem az Urat, hogy távozzék el tőlem, ugye ez a tüske a testemben, ez a 2 Korintus 12:8. But he said to me, "My grace is sufficient for you. De ő erre ezt mondta nekem, elég neked az én kegyelmem. For my power is made perfect in weakness." Mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Paul was afflicted with some sort of physical pain. Pálnak volt valami fajta testi fájdalma, problémája. And he says, "Lord, heal me." Kérte az Urat, hogy gyógyítsa meg őt. And it seems like he would have every right to ask that. És azt gondolom, hogy No? minden joga megvolt ahhoz, hogy ezt kérje az Úrtól. God, you have used me to heal others. Uram, hát engem használsz arra, hogy másokat gyógyítsak. Can't I have some? Akkor nem kaphatok ebből én is egy kicsikét? You've called me to preach the gospel everywhere. Don't you think I could do it better, more effectively, without this pain? Arra hívtál engem, hogy mindenfelé hirdessem az evangéliumot. Nem gondolod, hogy ezt jobban és hatékonyabban tudnám csinálni, ha nem kínozna ez a fájdalom? I can just imagine Paul's prayers. Csak el tudom képzelni, hogy Pál hogyan imádkozott. And you would think he has every right. És arra gondolhatunk, hogy hát neki Healing. minden joga megvolt ahhoz, hogy gyógyulást kapjon Istentől. And yet the answer from the Lord is, "My grace is sufficient." És nem, hanem azt mondja az Úr, hogy elég neked az én kegyelmem. Paul, you don't get healing, Pál, nem gyógyulást adok neked, but you get something else. hanem valami más. You get my grace, Az én and it kegyelmemet. will be enough. És ez elég lesz neked. And then he says, "Because my power is made perfect in weakness." Mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Oh, I just don't like that. Hát nem tetszik I nekem. would ez. like the Lord to glorify himself in my strength. Azt szeretném, ha az Úr úgy dicsőítené magát meg, hogy én nagyon erős vagyok mindeközben. I would like the Lord to glorify himself in my wisdom, in my creativity. Szeretném, hogyha az Úr úgy dicsőítené meg magát, hogy én bölcs vagyok és kreatív. I want the Lord to glorify himself in all my success. Szeretném, hogyha Isten az én sikereim által dicsőülne meg. And certainly in our success he can glorify És himself. természetesen a sikereinkben meg tud ő dicsőülni. Think of those famous people, athletes and actors who confess the name of Jesus. Hogyha azokra a híres sportolókra vagy művészekre gondoltok, akik a sikereik után megvallják hitüket és Jézusnak adják a dicsőséget. But it seems to me that God is saying that my power is not perfect in those situations. De olyan, mintha az Úr azt mondaná, hogy ez nem tökéletesen mutatja meg az én hatalmamat, hogyha ez történik. Because the world still sees a powerful athlete. Mert ezen keresztül a világ csak egy hatalmas és erőteljes sportolót lát, The mondjuk. world still sees a wealthy, funny, good-looking actor or actress. Vagy pedig egy olyan színész vagy színésznőt, aki ugye jómódú, csinos és sikeres. But God says, "My power is made perfect
in weakness. De azt mondja Isten, hogy az én erőm, az én hatalmam igazából pont a gyengeségek által mutatkozik meg teljesen, vagy tökéletesen. And Paul lays down his rights. És akkor Pál megadja magát, lerakja ezt a jogát a gyógyuláshoz. And he says, therefore I will boast all the more gladly of my weakness, so that the power of Christ may rest upon me. Ezért azt mondja, hogy legszívesebben, tehát az erőtlenségeimmel dicsekszem, hogy Krisztus ereje lakozzék bennem. In verse 10 as well. 10-es vers utána még mindig a 2 Korintusban. Ezért Krisztusért örömöm telik erőtlenségekben, bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben és szorongattatásokban, mert amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. When I'm weak, I'm strong. Amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. Because the perfect power of God is in me. Mert Istennek a tökéletes ereje bennem lakozik. So what a great weakness. 300 against hundreds of thousands. Úgyhogy visszatérve a történetre, micsoda nagy gyengeség, ugye, hogy 300 ember állt ki több ezer midjánita ellen. Back to Judges 7. Please read 9 to 18. Visszatérve a Bírák könyvének a 7. részére. 9 to 18. 7, 9 to 18. 9-től a 18-asig olvassuk. Azon az éjszakán ezt mondta neki az Úr: kelj föl, támadd meg a tábort, mert a kezedbe adtam azt. De ha félsz megtámadni, menj le előbb a legényeddel, Purával a táborhoz. Hallgass meg, miről beszélnek, majd akkor felbátorodsz, és rámersz támadni a táborra. Lement tehát legényével, Purával egészen a tábori előösökig. Midján, Amálek és a keleti törzsek úgy ellepték a völgyet, mint a sáskahad. Tevéiknek nem volt se szeri, se száma. Annyian voltak, mint tengerpartján a homok. Amikor Gedeon odaért, egyikük éppen az álmát mesélte el társának. Ezt mondta: azt álmodtam, hogy egy kerek árpakenyér gurult le Midján táborára, és amikor a sátorhoz ért, nekiütközött, úgyhogy az ledőlt. Felfordította, a sátor pedig összedőlt. A társa így felelt neki: nem más ez, mint az izraeli Gedeonnak, Jóás fiának a fegyvere. Kezébe adja Isten a Midjánt és az egész tábort. Amikor Gedeon meghallotta az elmesélt álmot és annak a megfejtését, leborult imádkozni. Aztán visszatért Izrael táborába, és azt mondta: keljetek föl, mert kezetekbe adja az Úr Midján táborát. A 300 embert 3 csapatra osztotta, mindenkinek a kezébe egy kürtöt adott, meg egy üres cserépfazekat és egy fákját a fazékba. Majd ezt mondta nekik: figyeljetek engem, és ugyanazt tegyétek, amikor elérem a tábor szélét, ugyanazt tegyétek, amit majd én teszek. Ha megfújom a kürtöt én, meg mindazok, akik velem vannak, akkor ti is fújjátok meg a kürtöket a tábor körül, és mindenütt, és kiáltsatok: az Úrért és Gedeonért. So just imagine, the army of 32,000 has gathered, ready for attack. Tehát ha elképzelitek, ugye, hogy összegyűlik ez a 32 000-es hadsereg, készen a csatára. We're all filled with fear, but maybe the Lord's going to pull through for us. Mindannyian félünk, de nem baj, az Úr majd győzedelmeskedik rajtunk keresztül. And then God says, send the fearful home. És aztán ugye mondja Isten, hogy küldjétek haza, Or back to their tents. Félnek, vagy a sátrukban. 10,000. Maradt 10 000. After the testing at the water, send 9,700. Miután lementek ugye inni, akkor ugye mínusz 9700 visszament a sátrakba. I can imagine Gideon going like just the disappointment of it all. Azt hiszem, hogy eddigre Gedeon már elég csalódott lehetett. Like, God, what are you doing? Istenem, mit csinálsz itt? But I like it. It says the very same night. De tetszik, hogy azt mondja, hogy azon az éjszakán God didn't let this disappointment fester too long. nem hagyta Isten, hogy ez a csalódottság túl sokáig lakozzon Gedeon szívében. He says, Gideon, everything's under control. Rögtön mondja, hogy gyere Gedeon, hidd el, hogy én a kezemben tartom a helyzetet. And he says, go down to the Midian camp right now. Menj le most a midjániták táborába. If you don't believe me, Ha nem hiszel nekem, I want to show you something. szeretnék neked mutatni valamit. Szeretném, ha meghallanál valamit. And he says, if you're afraid, azt mondja, hogy ha félsz, you can bring your legény. Hozd a legényedet. Your servant, right? A szolgádat. But I want you to know, Gideon was afraid. Ha tudnád, ugye hát Gedeon félt. Even in Hungarian, this word if has this funny meaning. Még ugye a kötőszó, hogy a ha egy furcsa értelemmel. Sometimes it means when.
Ugye or since. sokszor abban az értelemmel használjuk, hogy amikor. Yeah, you know, Hungarians say, if I come home, Ugye sokszor azt mondjuk, hogy ha hazaérek, we'll have supper. akkor majd vacsorázok. Is there a chance you're not coming home? Van ennek esélye, hogy nem érsz haza? Well, obviously there's always a chance. Igen, persze nyilván van But it's olyan, your plan hogy az to come ember home. nem ér haza, de ugye a tervek szerint igen. Is there a chance that Gideon is not afraid? Van egyáltalán esély itt arra, hogy Gedeon nem fél? Not a chance. Hát nem nagyon van erre esély. Gideon's frightened. Biztosan fél. And God says, go ahead, bring a servant with you. És jó, You mondja don't have to Isten, go hogy alone. nem kell akkor egyedül menned, vidd a legényedet magaddal. He encourages him at the Midian camp with a prophecy. És egy proféciával bátorítja őt a midjániták táborában. A prophecy given by the enemy. Ezt a proféciát ugye az ellenségtől He sneaks kapják. down Ugye bujkálva így a bokrok mögött lemennek just a at the right táborba. time. Pont jókor He hears a conversation hall egy beszélgetést, that somebody had a dream about a barley bun hogy valakinek egy álma volt egy kerek árpa kenyérről, coming down the hill and smashing the camp. ami legurult a táborba, és nekiütközött, és az egész tábor összedőlt. Pretty strange dream. Egy elég furcsa álom. And then the interpretation És akkor a magyarázat, is that is Gideon. hogy ez Gedeon. That's Gideon. Ez Gedeon. He's coming Ő jön, to smash the camp. hogy rombolja a midjániták táborát. And I wonder what Gideon thought at that time. És azon gondolkozom, hogy vajon mi járhatott Gedeon fejében ekkor. They know my name. Ismerik a nevemet? I'm like the smallest in my family, Itt vagyok én, poorest kis gyengek clan. és szegény, nem egy nagy vitéz. And the enemy knows my name. És mégis ismeri az ellenség a And nevemet, they're afraid. és félnek tőlem. Gideon responds with worship. És így, amikor ezt meghallja, Gedeon a dicsőítésre He reagál. hears the prophecy Hallja a and he proféciát, worships. és dicséri az Urat. You know, faith is beginning to rise in his chest. Elkezd a bensőjében a hit növekedni. Can it be true? Lehet, hogy ez igaz? Can it be true that these 300 people with trumpets Hogy itt van ez a 300 ember a trombitáival, are going to be successful? és sikeres lesz? Every thought, word, song, and deed is worship that shows God as most valuable. Minden dicsőítés, bármit teszünk, vagy éneklünk, vagy mondunk, vagy cselekszünk, amivel azt fejezzük ki, hogy Isten méltó. Worship is not just singing. Nem csak az éneklés But it's nevezzük every dicsőítésnek. Word and Lehet deed gondolat, lehet egy szó, lehet egy cselekedet, that shows God as most valuable. amivel kifejezzük azt, hogy Isten a legértékesebb. And I think that's what happened in this moment. És szerintem ebben a percben ez történt. Gideon, the general of the army, Gedeon, ugye a hadsereg parancsnoka, he's counting his men. megszámolja az embereket. Not many, but valuable. Nem túl sok, de értékes. He's counting the weapons. Megszámolja a fegyvereket. Not many, but valuable. Ez se sok, de értékes. But then he considers God is with them. És akkor arra gondol, hogy de hát Isten velünk van. And he realizes that God is the most valuable weapon they have. És rájön arra, hogy Isten az a legértékesebb fegyver, ami ott van velük. And it doesn't matter how many men, how many swords, how many tanks És are akkor már nem against them. számít, hogy egy adott csatában hány kard van, vagy hány tank. And then Gideon goes back to the camp and he encourages his troops. Úgyhogy visszatér az izraeliták táborába, és bátorítja az embereit. God has given them into our hands. Hogy Isten nekünk adta őket. And every man, of the 300 gets a clay pot, a torch, and a trumpet. És mindenki kap egy kürtőt, egy üres cserépfazekat és egy fáklyát. I would think they should have a sword or something. Gondoltam, hogy inkább esetleg egy kardra lenne szükség ilyen esetben. But they have clay pots, torches, trumpets, Ehelyett kapnak fazekat, kürtőt, meg fáklyát. and shouts. És kiabálnak. But probably their És hát greatest még nem. advantage, besides having the Lord on their side, is surprise. Azt gondolom, hogy a legnagyobb surprise, ugye a legnagyobb előny az ő oldalukon az Úr mellett az, hogy meg vannak lepve.
Let's look at the battle, verses 19 to 25. Nézzük meg a csatát, 19-25-ösig olvassuk. Amikor Gedeon és 100 embere a tábor széléhez érkezett a középső őrváltás elején, mert éppen akkor állították fel az őröket, megfújták a kürtöket, és összetörték a kezükben lévő cserépfazekakat. Ekkor mind a 3 csapat megfújta a kürtöket, és összetörték a cserépfazekakat, bal kezükben fogták a fáklyákat, jobb kezükben pedig a kürtöket, amelyekkel kürtöltek, s így kiáltoztak: fegyverbe az Úrért és Gedeonért! Mindenki megállt a helyén a tábor körül. Az egész tábor viszont futásnak eredt, és ordítozva menekült. Mert amikor megfújták a 300 kürtöt, az Úr egymás ellen fordította az emberek fegyvereit az egész táborban. Menekült a tábor egészen Bét-Sittáig, Ceréda felé, az Ábel-Mehólai partig, Tabbát fölött. Ekkor fegyverbe szólították az izraelieket Naftáliból, Ásérból, az egész Manasséból, és üldözőbe vették Midjánt. Gedeon követeket küldött Efraim egész hegyvidékére ezzel az üzenettel: kerüljetek Midján elé, és foglaljátok el előttük a vízhez, a Jordánhoz vezető utat Bét-Báráig. Fegyverbe szólítottak erre Efraimból mindenkit, és ők elfoglalták a vízhez, a Jordánhoz vezető utat Bét-Báráig. Elfogták Midján 2 vezérét, Órebet és Zébet is, és megölték Órebet az Órép sziklánál, Zébet pedig a Zébi présháznál ölték meg, majd tovább üldözték Midjánt. Óreb és Zép fejét pedig elvitték Gedeonhoz a Jordánon túlra. So the 300 men follow Gideon's instructions. They encircle the enemy camp. Tehát ugye ez a 300 ember követi Gedeonnak a parancsát, körbeveszik a midjáni tábort, And in Gideon's lead, they smash their pots, és a parancsszóra összetörik a cserépedényeket, hold their torches high, fogják a fáklyákat, and they blow the trumpet. és fújják a kürtöket. And chaos breaks out in the enemy camp. És az ellenség táborában zűrzavar tör ki. There's a few reasons why. Van egy néhány oka ennek. First of all, they just see 300 lights around the rim of the valley. Ugye látnak 300 fényt a völgy körül. So they see they're encircled. Látják, hogy körbevették őket. They don't know how many soldiers are represented by each torch. Azt nem tudják, hogy egy-egy fákja hány katonát jelképez, vagy hány katona áll egy fákja körül. So all of a sudden they're imagining, more soldiers than there really are. Tehát többet gondoltak ugye ezek a fények mögé. The same with the trumpets. Ugyanígy a kürtök. 300 trumpets. 300 kürt. I don't know how loud that would be, but Nem tudom, de biztos azért elég hangos volt. And probably every company of soldiers might have a trumpeter. És valószínűleg minden kis ősnek volt egy kürtöse. Tried to find information, I couldn't figure it out. I don't know if there'd be one trumpet per 100 or one per 1000, I don't know. Nem találtam erre korabeli információt, hogy volt szokás az akkori hadászati szabályok szerint, hogy általában hány katonánként volt egy kürtös. But 300 trumpets, the Midians are thinking times 100, times 1000, times something. There's a lot of them. Az biztos, hogy akármi is legyen az akkori szokás, a midjaniták abban gondolkoztak, hogy oké, akkor 300 kürt, szor 100, szor 1000, szor valamennyi, hány katona van egy kürthöz rendelve. The third reason chaos breaks out is that the Midian army was already mixed. A harmadik ok, ami miatt káoszba fulladt ez az egész, az az, hogy a midjáni hadsereg az elég összetett volt. Talks about the Amalekites and other Amalek és egyéb más keleti népekből állt össze. And perhaps there were already tensions. Lehet, hogy már feszültség volt korábban is köztük. Perhaps they were fighting over food rations. Lehet, hogy már az ételnek a porciózásával kapcsolatban is voltak veszekedések, mondjuk. Maybe there's bad blood in the camp. Lehet, hogy eleve rossz vér, tehát hogy így mistrust. Nem bíznak már egymásban az emberek. But the third or the fourth reason. De a negyedik ok is that God had placed the fear of Him in their hearts. Az, hogy Isten az ő irányába érzett félelmet tett az ellenség szívébe. We know that from the dream. Tudjuk ezt az álomból is. That the Lord had put the fear of Him in their hearts. Hogy tudják azt, hogy Isten
van az izraelitákkal, és az ő iránt érzett félelmet, ő már beépítette a szívükbe. And perhaps they understood that they're not fighting the Israelites tonight, they're fighting God. És lehet, hogy megértették azt, hogy nem is az izraelitákkal, hanem Istennel hadakoznak ezen az estén. And so as all this chaos breaks out, they start killing each other Tehát with kitör their a swords. teljes káosz, ugye a midjáni táborban, és elkezdik egymást gyilkolászni. Not sure who they're fighting, just trying to Azt se survive. tudják már, hogy ki ellen hadakoznak, csak ott a sötétben vagdalkoznak mindenfelé, próbálják túlélni ezt az egészet. And it's at this point that the other fighters who'd been sent back to their tents are called to reinforce and to chase the Midianites out of Israel. És ekkor hívja Gedeon csatasorba az eddig sátorban tartózkodó katonákat, hogy most már ők is jöjjenek, csatlakozzanak be a harcba, és küldjék ki a midjánitákat, ugye tehát ebből az egész völgyből, ahol voltak eddig. So that's the story. Hát ez a But történet. I want to focus in on these elements, the clay pot, the torch, and the trumpet. A little bit. Szeretném még itt megnézni ezt a 3 eszközt, ami ugye a kezükben volt, a cserépedény, a fákja, meg a kürt. Because in these we have a beautiful picture of our brokenness. Mert ezekben nagyon jól lehet látni a mi megtörtségünket. The light, the torch, A fákja, ez a fény, is placed in the pot, az ugye benne van a cserépedényben, which is broken, ami megtöretik, and the light shines. és így világít a fény. The light is the gospel. Hogyha úgy hasonlatként nézzük, hogy ez a fény, ez olyan, mint az evangélium. The light is the reality of Christ in us. Annak a valósága, hogy Krisztus bennünk van. You know, he's the light of the world. Ő a világ világossága. And then Jesus turned to his disciples and said, "You are the light of the world." És aztán Jézus azt mondta a tanítványainak, hogy ti vagytok a világ Well, világossága. how does that work? Are you the light of the world or are we the light of the Hogy is world? működik akkor most Jézus a világ világossága, vagy mi? No, he's the light of the world. Nem, hát ő az. And when he is in us, De amikor ő bennünk van, we shine in dark places. akkor mi is tudunk ragyogni a And he sötétségben. says a city on a hill cannot be hidden. Azt mondja, hogy nem rejthető el a hegyre épült város. That's you Ez te vagy, and me és én and vagyok, us. és mi vagyunk. We are a city on a hill that Mi- cannot be hidden. Olyanok vagyunk, mint a hegyre épült város, és ezt sem lehet elrejteni. Because the light of truth, the light of the gospel, the light of Christ is in us. Azért, mert az igazságnak a fénye, az evangélium fénye, Krisztus fénye bennünk van. And we are like these clay pots. És mi olyanok vagyunk, mint a cserépedények. Not very fancy Nem vagyunk túl szépek, and not very vagy díszesek, we don't last a long time. és hát nem tart sokáig ez a You know, cserépedény, amik mi vagyunk. a steel pot would last a whole lot longer, wouldn't Hogyha it? acélból készülne mondjuk ez az edény, akkor hát sokkal tovább bírná a gyűrődést. But we are like clay pots De mi inkább cserépedények vagyunk. that can be chipped and cracked, Nagyon hamar megsérülünk, vagy így lepattogzik rólunk and valami, it can be smashed. és nagyon könnyen össze is törünk. And Paul says, as the readers read earlier, És hogy korábban a 3 olvasónk is felolvasta ezt, azt mondta Pál, that we have this hope in clay vessels. hogy nekünk a reménységünk cserépedényekben van. That's you. That's your body. Ez te vagy, tehát olyan, mintha a tested lenne ez az edény. Your body has pretty much the same chemical makeup as dirt. Kb. Olyan a kémiai felépítése a testünknek, mint a földnek. That's because you are dirt. Mert olyan, mintha a földből vétettünk volna mi is. Dirt that God formed Ez olyan földből vétetett lények vagyunk, akiket Isten kiformált, and breathed His Spirit into. és ő belénk lehelte az ő lelkét. And we carry around this light. És ezt a fényt hordozzuk magunkkal. And when our clay pots are broken, És amikor megtöretnek ezek a cserépedények, the light shines forth. akkor ez a fény, ez megvilágítja a környezetünket. And instinctively, we think that brokenness is bad. És így első körben ugye mindenki azt gondolja, hogy hogyha valaki meg van törve, akkor az egy rossz dolog. Like when something breaks in our home, we throw it away. Hogyha valami összetörik az otthonunkban, akkor kidobjuk. You know,
if it's your favorite coffee mug, Hogyha a kedvenc kávéscsészéd összetörik, maybe you'll try to glue it back lehet, together. hogy megpróbálod összeragasztani, But you won't drink coffee from it again. de abból már kávét nem nagyon You'll lehet just put inni. your pencils in it on your Lehet, desk. hogy kis toltartónak szolgál majd az But asztalodon. usually you just throw it away. De inkább az jellemző, hogy kidobjuk. Brokenness is painful. Az, hogyha megtöretünk, az fájdalmas tud lenni. It's not desirable. Nem vágyunk erre. But perhaps it's exactly what God needs from us. De lehet, hogy pont erre van szüksége Istennek. He needs for us to be broken. Lehet, hogy arra van szüksége, hogy megtöressünk. Spurgeon, very famous preacher Spurgeon, from a aki different time period, egy korábbi időszaknak egy nagyon híres prédikátora volt. he says is it not a curious thing Azt mondja, hogy nem csodás dolog, vagy ilyen furcsa dolog, that whenever God means to make a man great, hogy amikor Isten nagyjá akar tenni egy embert, he always first breaks him in pieces. akkor először összetöri őt darabokra. We think of Jacob, Hogyha Jákobra gondolunk, wrestling with God, injuring his hip. aki ugye Istennel hadakozott, és a csípője megsérült közben, Before he becomes the faithful patriarch. és ezután lett ő a népének egy atya, We think of Moses, hűséges atya. exiled from Pharaoh's courts to the sheep pasture. Hogyha Mózesre gondolunk, akit ugye kiűztek Egyiptom uralkodójának az udvarából, és a birka legelőre került hosszú évekig. Before he could be Israel's deliverer. És csak ezután lett ő Izraelnek a megmentője. David, the anointed next king, Dávid, aki a felkent következő király volt. hiding in a cold, dank cave called Adullam. Ő is egy hideg és nyírkos barlangban bujkált, Adullamnak a barlangjában. Before he becomes the king of Mielőtt Israel. ő lett Izrael királya. Paul, Pál, struck down from his horse. akit ugye Isten így lökött a lováról. We don't know if he was traveling by horse, but Nem tudjuk, de így képzeljük el. blinded. Megvakult. All of his theology, Az összes teológia, like a glass house, mint egy üvegház, just cast down and destroyed. összetört, és így a földre omlott. Before he becomes the apostle to the És Gentiles. csak ezután lett ő a pogányok felé Isten apostola. It is when we are broken that the light of Christ can shine forth. Akkor tud Jézusnak a világossága rajtunk keresztül fényleni, hogyha megtöretünk. Now, some people I've heard say that a broken Christian is a bad advertisement for God. Én hallottam már embereket, akik azt mondták, hogy egy megtört szívű keresztény az egy rossz hír, vagy egy rossz reklám Isten számára. And that's why we need to live the victorious life. Ezért kell ilyen győzedelmes keresztény életet élnünk. They say a broken Christian is a bad advertisement for God. Azt mondják, hogy ha valakinek megtört a szíve keresztényként, akkor ez rossz reklámot biztosít Isten számára. But I will only allow that if that broken Christian is a complaining, whining Christian. De ez csak akkor áll szerintem, ha ez az úgymond megtört keresztény, nevezzük így, egy ilyen panaszkodó, nyafogó keresztény. But I'm not sure that a whining, complaining Christian is a broken Christian. De szerintem e közé nem tehetünk egyenlőségjelet. Nem hiszem, hogy egy megtört keresztény lenne egy panaszkodó és nyafogó keresztény. I think the worst advertisement for God is a prideful, self-righteous Christian. Azt gondolom, hogy a legrosszabb reklám Isten számára egy felfuvalkodott és büszke keresztény. That's the worst advertisement for God. Szerintem ezzel mutatunk Istenről a legrosszabb képet. But a broken Christian is not a bad advertisement. De hogyha megtört a szíve egy kereszténynek, az nem mutat rossz képet Istenről. It's exactly the kind of Christian that God needs. Pontosan ilyen keresztényre van szüksége az Úrnak. A broken Christian is one whose faith and inner hope is shining out Olyan through the ez a cracks. keresztény, akinek a hite és a belső reménysége az így keresztül ragyog ezeken a repedéseken. It's exactly the kind of advertisement that God delights in. Azt gondolom, hogy pont egy ilyen fajta
reklámban úgymond gyönyörködik Isten. And I believe it's exactly the type of testimony the world wants to see. És azt gondolom, hogy pontosan egy ilyen bizonságot szeretne látni az Úrról a világ. It's exactly the kind of testimony the world needs to see. Ilyen bizonságra van szüksége a világnak Istenről. Because this world is broken. Mert megtöretett ez a világ. It's empty. És üres. It's purposeless. Nincs célja. The world needs to see our hope in Christ. És a világnak arra van szüksége, hogy lássa a reménységünket Krisztusban. It needs to see our hope in Christ guiding us and centering us. Látnia kell azt, hogy ez a reménység vezet minket, és e köré rendeződik az életünk. Even when our circumstances are bad. Még akkor is, hogyha a körülményeink rosszak. When there's sickness. És betegség sújt When minket. there's discouragement. Vagy csüggedés. When there's ignorance. Vagy tudatlanság. When there's poverty. Szegénység. The world needs to see that Christ is our hope. Szüksége van a világnak arra, hogy lássa, hogy Krisztus a mi reménységünk. That Christ is our strength. Ő a mi erőnk. In great weakness. A nagy gyengeségünkben. K.P. Yohanan is an Indian evangelist. K.P. Yohanan egy indiai evangélista. I think he was born in the 50s. Az 50-es években született. And he tells a story of his brokenness. És elmesél egy történetet az ő megtöretéséről. That he had become a believer as a young child. Ő fiatal gyermekként lett hívő. And in India he participated in this youth movement. És Indiában részt vett ebben az ifjúsági mozgalomban. Young people coming together and then going out with the gospel to evangelize. Fiatalok összejöttek, és onnan mentek tovább evangelizálni. And he said that in this movement he was recognized even as 15 and 16-year-old as someone who had the gift of teaching and motivation. És már 15-16 éves korában felismerték róla ebben a mozgalomban, hogy ő nagyon megajándékozott a tanítás területén és a másoknak a motiválásának területén. And for a time he was asked to teach here and he was traveling around as a teenager teaching. És már tínédzser korában meghívásokat kapott mindenfelől, hogy menjen és tanítson. And then there was a conference. És aztán volt egy konferencia. Where 300 students came together. Ahova eljött mondjuk 300 diák. And he taught és many ott is times. tanított. And at the end of the conference they were going to get into groups and go out and do evangelism. És a konferencia végén az volt a terv, hogy kis csoportokban mennek evangelizálni. And he was thinking the whole week long, the whole conference long. És az egész konferencia alatt arra gondolt, what am I going to do after the conference? Hogy én mit fogok csinálni a konferencia után? Because everybody's going to ask me to be on their team. Mert mindenki azt fogja kérdezni, vagy kérni tőlem, hogy legyek az ő evangelizációs csapatában. How am I going to say no to all of them? Hogy fogok mindenkinek nemet mondani? And as the conference wind down, és ahogy a konferenciának lassan vége lett, the teams were made, kialakították a kis csoportokat, and he was not invited to be a part of any of them. És egyikőjük se kérte meg őt arra, hogy legyen a csoportnak a tagja. And he was angry, mérges volt, discouraged, bátortalanította ez, and an older pastor sat beside him. És azért leült mellé egy idősebb lelkész, and told him the truth. Elmondta neki az igazságot. He said, the teams have been formed. Azt mondta, hogy kialakítottuk a csapatokat. Nobody wants you. Senki nem akarja, hogy az ő csapatukban legyél. And it's because of your self-righteousness and your pride. Ez azért van, mert nagyon önigazult vagy és büszke. He said the pastor didn't even put his arm around him. És azt mondta, hogy ez az idősebb lelkész még át se karolta, miközben ezt mondta. Didn't encourage him. Nem bátorította. Didn't offer to pray for him. Nem ajánlotta, hogy imádkozik érte. He just got up and walked off. Ezt elmondta, fölállt és elment. And left him sitting on this rock. És ott ült egy ilyen sziklán ez a fiatalember. Broken. Teljesen összetörve. And he says that was the point. És azt mondta, hogy ez volt az a pont. When his life took a different
different trajectory, different amikor direction. teljesen megfordult ellenkező irányba az élete. And he saw the need to be broken, És meglátta, hogy mennyire fontos az, hogy ő megtört szívű to legyen, be humble, alázatos. and that whole incident was orchestrated by God És hogy ezt az egész konferenciát Isten alakította így, to humble him. azért, hogy megalázza, vagy alázatra indítsa őt. Now, K.P. Johann is an old gentleman now. És Képi Johannan ma már egy idős ember, He has been a pastor. ő egész Many years. életében He has lelkipásztorként szolgált, written hundreds of books. sok száz könyvet írt, He's led a mission organization called Gospel for Asia. ő vezeti a Gospel for Asia, vagy az Evangélium Ázsiáért The missziós szervezetet. God has used this man for great things. Isten hatalmas dolgokra használta ezt az embert, But in his own words, de saját szavai szerint it came at the cost of being broken. azon az áron történt, hogy először megtört szívűvé kellett, hogy váljon. Now, I was thinking a bit about this as I woke up this morning. Egy kicsit gondolkoztam ezen, ahogy fölkeltem reggel. What does it mean to be broken anyway? What is a broken person? Mit jelent ez? Milyen egy megtört szívű ember? And I have some thoughts here. Let me just read a few of them Egy pár gondolatot szeretnék elmondani erről, so that you understand what a broken person is. hogy megértsétek, hogy mit értek ez alatt. A broken person is humble. Egy megtört szívű ember az alázatos, A broken person is teachable. tanítható. Right? You can't be teachable if you think you already know it all. Nem lehetsz tanítható, ha arra gondolsz, hogy te már mindent tudsz. A broken person is free from condemnation. Szabad a vádlástól egy ilyen ember. They can talk about their failures freely. Szabadon beszél arról, hogy hogyan bukott el I know. bizonyos dolgokban. I don't like to talk about my failures. Tudom, hogy én például nem szeretek az én bukásaimról mesélni. I'd rather keep them in the dark. Általában inkább úgy szépen elrejtegetném Keep őket, them private. és magamnak tartanám őket. But when they're in the dark, De amikor a sötétben vannak, they continue to harass me with condemnation. akkor tehát továbbra is így vádolnak engem ezek a dolgok, és nem hagynak A nyugodni. broken person is free from that condemnation. Aki megtört szívű, abban nincs károsztatás. A broken person is a forgiving person Egy ilyen ember megbocsájtó. because he understands that he's been forgiven much. Azért, mert megérti, hogy neki is sok bocsájtatott meg. A broken person is someone who knows their limitations. Egy ilyen ember tudja, hogy mik a határai. Or maybe I should say it this way. A broken person knows that they're useless. Tudja, hogy önmagában teljesen haszontalan. That if God does anything in and through me, Hogyha bármit tesz Isten bennem, vagy rajtam keresztül, it's His work. akkor ez az ő munkája. It's His work. It's not mine. It's Nem az His. enyém, az övé. I'm useless without Him. Isten nélkül én haszontalan vagyok. A broken person is in the process of being healed, A megtört szívű ember a gyógyulás útján van. being reshaped into the image of Christ. Formálódik Krisztus képére, A broken person is honest. őszinte, A broken person is a truth seeker. keresi az igazságot, A broken person is kingdom oriented. Isten országával van elfoglalva, A broken person is one who has surrendered his rights. elengedte, vagy Istennek átadta az ő jogait, A broken person is free to love. szabadon szeret másokat, A broken person doesn't have to know everything nem kell mindent tudnia, and doesn't have to win every argument. és nem kell minden vitát megnyernie. If the Lord breaks you, Hogyha az Úr megtört téged, don't fight against it. akkor ne hadakozz ez ellen. Make sure the torch is in, you know? Csak tartsd a fáklyát magasra, Make sure you got a torch. és legyen nálad a fény. But let him break you. De hagyd, hogy ő összetörjön téged, He'll rebuild you mert újra fel fog építeni into the image of Christ. Krisztus képére. And just one more thing, the trumpets. Még egy dolog, a trombita. The trumpets were sounded. Ugye megfújták,
The battle happens in the Valley of Jezreel, Jezreel völgyében zajlik ez a csata, which is kind of between Galilee and the Mediterranean Sea. ami Galilea és a mediterrán, vagyis a földközi tenger között van. And it has, it's a wide valley, Ez egy széles völgy. and it has there's many important Bible stories that happen in this valley. Sok bibliai történet zajlott ebben a völgyben. It's also the valley that Megiddo is located in, Megiddo is itt található. and so it has another name, the Valley of Megiddo. Megiddo völgyének is nevezik. Or if you're familiar with Bible prophecy, the Valley of Armageddon. És az Armageddon völgye It is comes from the same name, Megiddo. ugyanebből a Megiddo szóból származik. This is the valley of the prophecy of the last battle. A profécia szerint itt fog zajlani az utolsó ütközet. The Antichrist's last stand against the anointed Christ. Az Antikrisztus utolsó összecsapása a felkent Krisztussal. That this is the valley where it all comes down. Tehát itt fog véget érni a történet. And the Bible tells that the trumpet will sound, Ezt mondja az ige, hogy ott is megfújják a kürtöket, and that our Messiah will return, és visszatér a messiás. not in humility like a baby, Ott like the már first time, nem úgy, mint amikor először eljött alázatban, kisbabaként, but in glory hanem dicsőségben and strength. és erőben. And the enemy will be vanquished once and for all. És az ellenség legyőzetik akkor és mindörökre. And after this comes what we just simply refer to as heaven. És ezután jön az, amiről ugye úgy beszélünk, mint a mennyország. Armageddon is like the end of all things and the beginning of something else. Armageddon valaminek a vége, és valami másnak a kezdete. Can I just ask you, Hadd kérdezzelek meg, do you have a hope of heaven? van-e reménységed a menny? Or do you look to the horizon Benned van a menny reménysége, vagy csak for a... the return of Jesus? Nézed-e a tájat azért, hogy visszajön majd Jézus? Az égboltra. Az égboltot. Nézd az ég felé. Okay. I can sing Charlie right at church because I don't know. I hear that song and I think maybe Jesus will come back now, and I won't have to hear the rest of the song. Ezt a dalt hallgatom, mindig ez jut eszembe. Lehet, hogy most jön Jézus, és nem kell végighallgatnom ezt a dalt. That was a joke. Ez vicc volt. How's your hope of heaven? Tehát mi újság arról, hogy tehát van-e reménységed a mennyről? Are you waiting for the return of Jesus? Várod-e Jézus visszajövetelét? Do you have a trumpet in your hand? Van-e a kezedben egy trombita? Trumpet always speaks of that. Mert mindig erről szól. The trumpet could sound today. Úgyhogy akár ma is megfújhatjuk. And I think there's something that in our brokenness, Tehát az összetörtségünkben there's nothing that helps more semmi nem segít jobban, than having a clear hope of the glory of God. ha csak nem az, hogy tiszta a reménységünk Istenben, Of heaven, és a mennyben, eternal joy. az örök örömünkben. Let's pray. Imádkozzunk. Dear Heavenly Father, thank you so much for loving us. Drága mennyei atyánk, köszönjük neked, hogy szeretsz bennünket. And though we don't like to be broken, Nem szeretjük azt, hogyha össze vagyunk törve, we don't like to be weak, vagy ha gyengék vagyunk, but we do want you to be glorified. We do want you to be strong in de us. szeretnénk azt, hogyha megdicsőülnél bennünk, és erős lennél bennünk. We lay down our rights. Lerakjuk eléd a jogainkat, We lay down our pride. a büszkeségünket, And we ask you to do with us as you see fit és tégy úgy velünk, ahogy szeretnél, for your glory. a dicsőségedért. In Jesus' name, Jézus nevében. amen. Amen.